Inkább bemegyek Robloxolni. Hallatszik a hangom? Nem tudom. Ha látjátok, hogy látok, itt van a Roblox. Itt. És akkor most oda is áttépünk a jó játékra, pedig mindjárt jövök. Meg is jöttünk. És akkor most be fogok menni ide. Meg én nem ilyen szint akarok. Tök. Pipa. Egy ilyen. Be fogunk menni. Úgyhogy gól. Vissza is. Ha itt is vagyunk, be is jöttünk. Akkor nincsenek jó cuccaim valamitől. Hogy ez egyszer voltak. Véletlenül odaadtam már annyi gemet, hogy 0 gemmel távoztam. Itt már nincsenek jó cuccam, csak egy exclusive, ami semmilyen, nem tudom miért jó. Ez amúgy király. Akkor már megjelent? Nem. Lady Plaza, bele tudom menni. És akkor innen tudtok nekem nyugodtan postázni. Mert nekem nincsenek azért jó cuccaim, de lehet postázni nekem, és akkor itt mutatom a nevemet. Ez én a Sanyika. Hát jobban bekarikázom. Ez. Ez a nevem. És itt van, hogy nektek, hogy add friend, és akkor innen be tudtok engem jelölni. És vagy be is jelölhettek, beírjátok a nevemet. És hát ennyi van róla. Úgyhogy hiszen kezdünk egy gémet. Szerintem kezdjünk. Tupi. Most meg van állítva? Na hová menjek? Sok meg van állítva? Nincs. Menjünk. Tessék, itt vannak ezek. Nem fog ide adni semmit. Kamera helikopter. Azt hittem, hogy ide adja. Na már ennek meg van a Giving Laser. Akkor nekem nincsenek jó cuccaim. De olyan rosszak. Úgyhogy látjátok. Ma annyit nyertem, hogy néztek meg, hogy én rejdeltem valakinek akartok segíteni, véletlenül odaadtam az egész gememet, 71 darabot. 75-öt. Oh my god. Mindenkinek jó az itt szóval. Tom. Kértek semmi, srácok? Nem tudom most mit csinálják, hát segíts majd. Akar jó cuccot adni. Jó, nem csak beszélkem, biztos egy direkt csinálja. Az láthatom, mi van ott. Vidám tehér van.
Meg ez a lézer. Oh my god. Ezt beírjuk. Oh my god, ez nem jó. Úgy akarsz velem védelni. Nincsen jó cicum. Ne furálj így. What the hell? Ennyi volt. Hopp. Ne nyom ki. Na, nézzem, és aztán jövök. Jó, Turkey. Ez jó lesz. No, neki az utcot. Akkor nekem kell szerezni. Nem tudom, mit csináljak. Szerintem inkább vegyük egy új játékot, mi oda tépészek. Hiszem ezt választottam, ezt a játékot. Hát... Miért oda tépészünk? Ez... Igen. Tehát készülünk fel. Gyepek. Szóval ha láthatjátok, nyugodtan befelentelhettek. Ott van Sonika. Ott mi? Nyugodtan be lehet felentelni. És akkor induljunk is el. Ha mennyi nem, akkor végig a videónak. Ha nem, akkor nem. Nem is folytatódik. És utána akkor mehet távolodefeses videó. Ez eddig jól megy. Szóval oda tépézik, ahol már átmegyünk. Oda áttépézek. Meg is érkeztem. Hogy... ez nagyon fájt. Ez fájt. Csak most oda tépézik oda a célnál, megpróbálok oda menni. Hogy oda tépézni. Ez komoly. Ó, nem sikerült kijátszani. Újra kell kezdenem. Akkor nekem már nincsen tabletem, meg úgy cuccom. Úgyhogy... Ójaj. Jaj. Szóval most menjünk tovább. Pont videót csinálok. Menjünk tovább. És akkor újra kell kezdeni. Nem, inkább hagyom, mert már nem szoktam ennyire sok videót csinálni. Bocsánat. Akkor sziasztok!